Sziasztok, Rabberkis vagyok, és ez itt a Latex Titkok. Tartsatok velem egy újabb izgalmas témában. Mi legyen az első ruhadarabom? Na, ez mindig egy fontos kérdés. Nagyjából elmondható, hogy minden út a catsuithoz vezet. Tehát előbb-utóbb, ha valaki rákap a latexre, az catsuitot akar, de kezdő darabnak nem ajánlom a catsuitot. Azt is megmondom miért, mert viszonylag nehéz belebújni, tehát igényel némi rutint, meg gyakorlottságot, meg trükköket, amiket az ember idővel megtanul. De ahhoz, hogy valaki megszeresse ezt a ruhadarabot, ahhoz érdemes kisebb darabot választani. De mondjuk pont nem bugyira gondolok, vagy ennyire nagyon apró dologra, mert az meg az ellenkező hatást fogja elérni, nem fogod érezni tőle a latexességet. Tehát a latex élményt nem fogod egy bugyitól megkapni. Az én ajánlatom, hogy mi legyen az első ruhadarabod, az a body. Akár újatlan body. És az azért jó ötlet, mert ugye a lábaid között összeér, és a válladra is felsimul. Tehát az egész felső testeden érezni fogod gyakorlatilag a latex anyagnak a felsimulását, a szorítását, az anyagot, ahogy a bőrödhöz ér, a feszességét, hiszen hát meg fog feszülni, és ezáltal kapsz egy kóstolót a latex élményből, de nem úgy, hogy kellemetlen legyen. Viszonylag egyszerű fölvenni, levenni. Én olyat ajánlok elsőre, amiben nincsen cipzár. Igen, jól hallottad, nem kell cipzár. Nyúlik. Akár válassz egy olyan darabot, aminek nagyobb a nyakkivágása, és a nyakán keresztül szépen bele tudsz bújni, nagyjából, mint egy fürdőruhába, így kell elképzelni. Szóval ez az én ajánlatom, hogy ez legyen a kezdő ruhadarabod. Az az igazság, hogy lehet választani sok mindent, vannak combfixek, le fog pörögni. Ha veszel egy pólót, az meg fel fog pöndörödni. Tehát nagyon sok probléma tud lenni a latexsel, hogyha nem okosan választunk darabokat, vagy nem az alkatunkhoz illő darabokat választunk. És a bodyhoz egyébként, hogyha azt kevesled, lehet választani kiegészítőnek egy szép szoknyát, akár szűk szoknya, akár pörgős szoknya, kicsi szoknya, vagy egy pici kesztyű, azt nagyon szokták szeretni kiegészítőnek, mert nagyon feldob egy outfitet, vagy egy szép fejdísz, de magát a latex élményt azt legjobban első alkalommal a bodytól fogod megkapni.